Szeretettel köszöntjük Önöket a Harmadik Kor Egyetemének mai előadásán, és két praktikus információt szeretne Taigás Katalin Önöknek mondani. Ezt engedjék meg, hogy az előadás előtt ezen túlessünk. Én nem hittem el, hogy ilyen esőbe ennyien eljövünk, de gratulálok magunknak. Amit szeretnék közkincsé tenni, az, hogy terveztünk egy könyv bemutatót, nem tudom hányan vagytok, akik ismeritek Boga Bálint nevét. Boga Bálint a leghíresebb geriáter Magyarországon, és a könyve megjelent Németországban, Ausztriában, és itt is bemutatjuk. És azért szólok most, hogy 22-én, amikor ide jövünk, akkor 4:30 kérlek szépen, ne álljatok föl, ne menjetek el, igyekszünk, megkérjük Orsit, hogy egy kicsit, 3:45, ne álljatok föl, ne menjetek el, megkérjük Orsit, hogy esetleg az előadás egy picit korábban befejeződjék, de utána ezt a könyvet bemutatnánk, és a bemutatóra meghívtuk Szabó Lajos professzort, az ELTE társadalomtudományi karáról. És ezt a könyvet mindenkinek a figyelmébe szeretném ajánlani. Úgyhogy nagyon szépen kérlek titeket, tudjatok róla, 22-én 3:30 után egy pár perccel kezdődne ez a könyvbemutató. A másik, a címe, nagyon szép címet talált ki, Pillantás a dombról. És valószínű az élet összegzéséről szól a könyv. A legjobb tanulmányok vannak benne, amit ő publikált, és amit külföldi és magyar egyetemeken előad. A másik kérdés, az kérdés lenne, hányan vagytok olyanok, akik számítógépen dolgoztok, akik jól ismeritek, egyáltalán akik dolgozni tudtok? Nagyon sok. Ez ragyogó. Gratulálok magunknak. Akkor Orsit meg fogom kérni, hogy az Andrássy Egyetem kidolgozott egy programot, hogy meghívjuk őket, és ők mutassák be ezt a programot, ami munkát ajánl, idősek tapasztalatait felhasználva. Úgyhogy akkor őket meg fogjuk hívni, és lehetőséget adunk, hogy akik számítógépen tudnak dolgozni, azok munkához is jussanak. És még egy utolsó kérdés, itt tudom, hogy történész szeminárium az elindulna hallgatókat, de van egy másik igény is, az a kérésünk, hogy tegyék fel azok a kezüket, akik viszont nem ismerik jól a számítógépet, de tanulnának, számítógép használatot tanulnának, ez is sok van. Úgyhogy akkor erre is oda fogunk figyelni, jó? Köszönöm szépen. Igen, most nincs időm. Igen, szeretném azt javasolni, hogy aki nagyon érdekel, az utána velem egy pár percig tudna beszélni, jó? Köszönöm. Köszönjük. Akkor jól hallatszik most, ugye? Most jól, igen. Oké, akkor el is kezdjük. Szeretném Önöknek bemutatni dr. Kisfarkas Gábor urat, a Bölcsészettudományi Karunk adjunktusát, történészt, akinek a kutatási területe a barokk és reneszánsz magyar és európai irodalomtörténet. Érdekesség még vele kapcsolatban, hogy az Innsbrucki Egyetemen tanított 2 évig, és a Magyar Tudományos Akadémia lendület programjával jött haza, és van most a bölcsészkaron. Fogadják nagy szeretettel előadását. Tisztelt hallgatóság, köszönöm a nagyszámú megjelenést, és remélem érdekes dolgokat fognak hallani tőlem. A lendület program keretében tudományos kutatásra koncentrálunk, de szükség van az eredmények népszerűsítésére is, és remélem ez a mai délután lehetőséget nyújt majd mindnyájunk számára, hogy
egyrészt néhány érdekes dolgot megtudjunk a középkorról és a reneszánszról, másrészt pedig, hogy bemutassuk a frissebb kutatási eredményeket is. Előadásom címe az, hogy hogyan emlékeztek a középkorban. Alapvetően ez a kérdés nem természetes. Hogyha ezt a témát felvetjük, elsősorban az jut az ember eszébe, hogy mire emlékeztek a középkorban. Ugye a középkor előtt volt az antikvitás, másra nem nagyon lehetett emlékezni, mint ami korábban volt. Az utóbbi, az a közhelyes kép él általában mindnyájunkban, hogy a középkorban mindent elfelejtettek, Archimédész felfedezéseit, a Kolosseumot elkezdték lebontani, stb. Erről a képről az utóbbi 100 év kutatásai folytán már módosult a belátásunk, tehát már tudjuk, hogy egyáltalán nem felejtették el az antikvitást, csak bizonyos módon más módon tekintettek az eredményeire, és emiatt nem beszélek erről a kérdésről, hogy mire is emlékeztek a középkorban, illetve majd látni fogjuk, hogy megvolt az a saját tudásanyag, amit létrehozott a középkor, és amire azt gondolták, hogy érdemes emlékezni. Az előadásom fő fókuszpontja, fő kérdésköre az, hogy hogyan emlékeztek, és ennek is megvan az oka, hogy ez a kérdés miért aktuális. Majd látni fogjuk, hogy ez az emlékezésnek a középpontba helyezése az nem az egész középkorra jellemző. Az elsősorban a középkor végén, a 14-15. században kap hangsúlyt, és ez a jelenség, hogy hirtelen mindenki emlékezni akar, ez kicsit párhuzamba hozható bizonyos olyan jelenségekkel, amelyek a jelenben a 20. század végén, 21. században történnek. Olyan médiumváltások, úgymond, tehát a tudás közvetítésének eszközei megváltozása folytán bekövetkezett változások jönnek létre, amelyeknek a tanulságai a mai kor számára is fontosak lehetnek. Mindenről részletesebben pár perc múlva. No, tehát először mutatok önöknek egy ábrát arról, hogy hogyan is képzelték el a középkorban az emlékezést. Ez már egy ókori elmélet, Arisztotelész fogta fel úgy az emberi elmét, hogy abban a 3 lélekrész, a 3 elmerész, az mind meghatározott feladattal rendelkezik. Van egy gondolkozó elmerész, van egy emlékező elmerész, és van egy képzelettel rendelkező látó elmerész. Hogyha megnézzük ezt a késő középkori ábrát, amely a 15. századból származik, itt tulajdonképp le van rajzolva. Ez a figura, aki nagyon sematikus, és azért sematikus, mert alapvetően a folyamatra koncentrál, nem pedig a valóság hűségre, tehát nem egy fotót ad az emberről. Azt látjuk, hogy lát valamit, az a négyszögletes ábra az szem előtt az a látvány. Onnan ez a látvány, a látványból a látható alak, az behatol a szemébe, és ott a fantázián keresztül, tehát a látó elmerészen keresztül eljut a gondolkodói elmerészbe, az estimatíva elmerészbe, és onnan jut el végül a memóriába, az emlékezetbe, amelyről azt gondolták, hogy leghátul az agynak a hátsó részében helyezkedik el. Tehát ez a felfogás, hogy elől látunk, a fejünk tetején gondolkodunk, hátul emlékezünk, ez általános volt Arisztotelész nyomán, és aztán mindebből a 3-nak az egységéből származik a szándékokon keresztül, amelyek így közvetítenek, látjuk, hogy ott ugye, ahogy ma hasnak neveznénk azt a részt, ahova ezek lehatolnak, ezek a képzetek, ebből keletkezik a belső érzet, amelyek nyomán az ember cselekedni kezd, tehát létrejön az akarata, új dolgokat talál ki. Tehát volt egy nagyon meghatározott elmélet arra, hogy pontosan hol is tárolja az elme ezeket a képecskéket, ezeket a benyomásokat, amelyeket emlékezetnek nevezünk. Annak ellenére, hogy természetesen vegyileg vagy fizikailag nem tudták analizálni a mai tudomány módszerével, hogy ez hogy is zajlik le, valójában egy nagyon pontos, és a mai korból visszatekintve nem is annyira felszínes képük volt az emlékezés technikájáról. Ezzel párhuzamosan, tehát ahogy az emlékezés folyamatát vizsgálták,
Arisztotelésznek volt egy ilyen gondolata, hát amely már a régebbi görög bölcseknél is megjelent, hogy mindaz, ami a természetben megvan, az az ársz, a techné, a művészet vagy a mesterség által megjavítható. Tehát, hogyha léteznek mondjuk a természetben rovarok, akiknek szárnyuk van, akkor akár mesterségesen létre lehet hozni hasonló szárnyas dolgokat. Az ársz megjavítja a natúrát, a természetet. Ugyanezen a gondolaton indultak el azok a szerzők, akik először elkezdtek foglalkozni azzal, hogy hogyan lehet javítani az emlékezetet, tehát hogyan lehet mesterségesen létrehozni, megerősíteni az emlékezést. Ez egy ókori technika, Arisztotelész még nem ír róla, valószínűleg a hellenisztikus korban alakult ki. Általában egy példázatot mondanak el azok az ókori szerzők, akik felidézik az emlékezés mesterséges technikáját. Ez a példázat, ez Simonides példázata. A név talán ismerős lehet, középiskolai tankönyvekben még szerepel Simonides, mint epigrammaköltő, de ez a történet nem az epigramma költészetével kapcsolatos. Meghívták egy lakomára, egy esküvői lakomára, mint költőt, és a lakoma folytán jelezték neki, hogy 2 idegen keresi a vendéglő kapujában. Ki is ment Simonides, hogy megnézze, hogy ki keresi, és nem talált már ott senkit. A 2 vendég az valószínűleg Castor és Pollux volt, tehát isteni küldöttek, viszont közben az étterem, a vendéglő összeomlott, és teljesen összeroncsolódtak a halottak, és Simonides állítólag azáltal, hogy nagyon jól megjegyezte, hogy az asztalok körül kik ülnek, rekonstruálni tudta, hogy pontosan ki hol ült, és melyik holttestet kivel lehet azonosítani. Ez a történet természetesen nem túl technikus leírás erről a tanról, de alapvetően jól összegzi, hogy is kell emlékeznünk, el kell képzelnünk helyeket, tehát mint ebben az esetben az étterem vagy a vendéglő, és azon a helyen belül meg kell különböztetni különféle képeket, tehát például, hogy ebben az teremben 5 pad van elhelyezve, az 5 pad körül ülhet 6-6 ember, és ez a 6-6 ember aztán mind azonosítható, hogyha az ember a fantáziája által jól tudatosítja az agyában, és az egészen eljut a memóriáig. Tehát ez úgymond az alapító története ennek a technikának. A legrészletesebben egy latin nyelvű munka írja le ezt az elméletet, ez az úgynevezett Herenniusnak ajánlott retorika. Elég alapos, részletes leírást ad erről a technikáról. Ő különbözteti meg azt, hogy legyenek helyek az emlékezés során, tehát képzeljünk el egy nagyobb termet, egy palotát, egy olyan helységet, ahol gyakran tartózkodunk, és emiatt jól ismerjük a szerkezetét, és aztán az egyes helyszínein ennek a palotának helyezünk el képeket, amelyek viszont olyan módon meglepőek legyenek, hogy mindig emlékezzünk rájuk. Tehát a helyek azok alapvetően jól ismertek legyenek, a képek viszont meglepőek. Hogyha például valaki elképzeli a lakását, vagy a társasházban a helységek, a szomszédok elhelyezkedését, az egy jó példa erre, ugye egy átlagos belvárosi társasházban minden emeleten van mondjuk 3 lakás, hogyha nem körfolyosóssal is meg lehet csinálni, ugye, és akkor nagyjából tudjuk, hogy mindenhol ki lakik, tehát a hely szerkezete megvan előttünk, viszont minden lakó helyére tehetünk egy képet, ami által valamit meg akarunk majd jegyezni. Tehát nagyjából ez a technika lényege. Ókorban ismerték, első században leírták, alapvetően köztudás volt, és a középkorban is gyakran használták. Mindegyik ókori leírásnak általános eleme, hogy ezek a képek, amik aztán a megjegyzett szerkezeten belül elhelyezünk, ezek legyenek meglepőek, váratlanok, mulatságosak, vagy akár kegyetlenek. Erre majd idézek példákat. Ugye az azért fontos, mert míg a hely maga a szerkezetileg a fejünkben van, a kép viszont újonnan megjegyzett, hogyha adott esetben valamire emlékezni akarunk, akkor eszünkbe kell, hogy jusson, és azt már nem tudjuk olyan fixen elhelyezni az emlékezetünkben, mint mondjuk a társasház szerkezetét.
Mire is kellett ez a technika az ókorban? Azért arra, hogy élőbeszédeket tartsanak. Ugye közismert, hogy Démoszthenész vagy Cicero órákon át beszélt az antik fórumon, tehát nem csak egy 20 perces szónoklatot, egy védőbeszédet tartottak, hanem nagy politikai beszédeket, és ezek megjegyzésére szükséges volt ez a fajta mesterséges segítség. Ahogy mondtam, a technika az ismert volt az egész körben, a középkorban. Isidorus, egy nagyon híres hispániai szerző, a 7. században is ismertette, vannak más szerzők is, nem sorolom a nevüket, viszont egészen a 14. század végéig úgy tűnik, hogy nem sokat foglalkoztak vele. Tehát ismerték a technikát, bizonyos meditatív, filozofikus hajlamú szerzők például elképzelték ennek a segítségével Noé bárkáját a 12. században, tehát megpróbálták betagolni, hogy Noé bárkájában az egyes állatok hol utaztak, és hozzájuk milyen erények vagy bűnök kapcsolhatók. Tehát meditatív célra már használatos volt, de nem volt igazából népszerű, és például iskolákban nem tanították. Megváltozik a helyzet a 14. század végén, és hát a fő kérdés az, hogy ez miért következik be. Miért következik be ez a nagy változás? Az egyik legfontosabb ok valószínűleg az, hogy viszonylag hirtelen kiterjed az a társadalmi közösség, az a társadalmi réteg, akikhez eljuthat egyáltalán a latin nyelvű tudós tudás. Tehát ami már nem népnyelven, nem szájhagyomány útján, nem leírás nélkül orálisan terjed tovább, hanem írott latin forrásokból táplálkozik. Ennek az egyik legfontosabb jele, ennek a hatalmas hirtelen kiterjedésnek, tulajdonképpen tudásrobbanásnak, főképp Közép-Európában az egyetemek hirtelen megjelenése. Ugye a 14. század közepéig tulajdonképp 2 helyen van egyetem Európában, Itáliában és Franciaországban. Párizs, illetve Bologna, Padova, ez a 3 legfontosabb egyetem, mindnek megvan a maga profilja. Hogyha valaki tanulni akar, oda kell, hogy menjen. 1350 körül rengeteg társadalmi ok miatt, erre most nincs idő igazából, hogy felsoroljuk, bekövetkezik az, hogy mindegyik uralkodó Közép-Európában egyetemet próbál alapítani. Magyarországon ugye a Pécsi Egyetem alapítás köthető ide, ami nem uralkodó, csak részben uralkodója, Pécsi püspök is közbejátszott bele. És azt látjuk, hogy 1350 és 1500 között az a sok pötty, ami Németország területén, illetve alulról keletre van, tehát nagyjából ebben a 150 évben hirtelen mindenki egyetemet alapít, és mindenki egyetemre akar járni. Tehát egészen 1350-ig nem volt igénye egy írástudónak arra, hogy mondjuk egyetemi végzettséget szerezzen. Nagyjából Közép-Európában igazából 1400 körül tehető az időpont, 1400-ig haldokolnak ezek a közép-európai egyetemek, a Pécsi Egyetem ki is hal, ugye ezt tudjuk, hogy nem sokáig él. Bécsben, Krakóban újra kell alapítani az egyetemet, de 1400-tól 1500-ig egy óriási felvirágzást élnek át, rengeteg hallgató lesz. Egy idő után már ahhoz, hogy valaki mondjuk egy városi tanácsban egyáltalán részt vehessen, bizonyos városokban a 15. században már szükséges, hogy egyetemre járjon az az ember. Tehát Magyarországon is. Tehát ez az egyik oka, hogy valószínűleg megnő az igény a tudás megőrzésére. Most a másik ok, ami ezzel szorosan összefügg, az az, hogy bekövetkezik egy nagy, használom ezt a kifejezést, médiumváltás, mert bonyolult lenne máshogy mondani. Ugye a médiumok azok a dolgok, amelyek a tudást közvetítik felénk, legyen az a rádió vagy a tévé, de médium a papír is, vagy médium a pergamen is. Ugye a középkor végén 2 nagy médiumváltás zajlott le. Az egyik az, hogy a pergament felváltotta a papír valamikor egész Európában 1300 körül. Már korábban is ismerték a papír, de a 1300 körül lesz a papír egyeduralkodó. 1300 körül egy kézirat még inkább pergamenre íródik, 1400 körül már
papírra. Tehát, hogyha 1400 után pergamenre írnak valamit, az már csak azért van, mert költséges dolgot akarnak csinálni, tehát valami alapító okirat, nemesi okirat, stb. Tehát valami reprezentatív céllal írják. Ez az egyik nagy váltás, tehát sokkal olcsóbban írhat az ember, hogyha akar, és sokkal olcsóbban összemásolhat dolgokat, hogyha akar. Ez vezet ahhoz, hogy az addigi tipikus kéziratokat, amelyek 1400 körül a tipikus nagy pergamen kéziratokat felváltják az úgynevezett miscelláneák, tehát azok a vegyes tartalmú kéziratok, amelyek már személyesek, tehát személyes használatra készülnek. A középkorban korábbi részében, hogyha valakinek volt egy pergamen kézirata, az általában egy intézményhez tartozott, legyen az kolostor, katedrális, akár egyetem is. Tehát viszonylag kicsi volt a magántulajdonban lévő pergamen kéziratok száma, és azok is egy idő után az intézmények felé tendáltak, tehát hogyha meghalt az a kanonok, akié volt, az a hagyatékában mondjuk a katedrálisra hagyta, vagy a káptalanra. Ez megváltozik 1400 körül, mindenki elkezd másolni szövegeket, mert olcsó a papír, olcsón lehet írni, és saját önálló apró gyűjteményeket hoznak létre. Itt mutattam egy humanista miscelláneát, látszik, hogy ez nem egy fényes kézirat, ez egy olyan kézirat, amiben a másoló azt másolt be, amihez kedve volt, és amivel az élete során találkozott, tehát nem egy intézményes célra, mondjuk, hogy az apáca kolostorban felolvassák a vesperásnál az olvasmányt, nem ilyen közösségi célra, hanem csak saját érdeklődésből másoltak. Kicsit ezt az orsós magnetofont azért tettem ide, itt jön a jelen vonatkozás, mert a 20. században is hasonló változáson megyünk keresztül, sőt, mostanában is tulajdonképp nem mondom, hogy önök inkább férfiakra jellemző, ugye nem tudom, hogy mikor nőttek fel, 60-as, 70-es években talán nem sértő. Ugye akkoriban mindenki a BBC-t hallgatta, a magyar adást, és fölvette Orsós Magnóra a zeneszámokat, és ez igazából többféle formában máig öröklődött. Az én gyerekkoromban mindenki a Petőfi Rádió hétfői kívánságműsorából a létező összes számot összemásolt a kazettás Magnóra, ma mindenki letölt. Tehát van egy ilyen megőrzési ösztöne az embernek, amint bevezetnek egy új médiumot, ami sokkal könnyebben hozzáférhető, mint addig, akkor mindenki megpróbálja hirtelen megőrizni azt az összes rendelkezésre álló tudást, mert nem hiszi el, hogy ez holnap már nem lesz. Tehát van egy ilyen megőrzési kényszer, hogyha arra gondolnak, hogy a 19. században egy balettórára, ugye még ma is zongoráznak balettórán, ez egy ősi médium típus tulajdonképpen, ami megőrződött ott, de hogyha valaki egy vasárnapi ebédnél zenét akart hallgatni, akkor kénytelen volt a lányát, fiát megkérni, hogy zongorázzon. Ma már csak bekapcsoljuk a rádiót. Tehát, hogy valamiképp ennek a médiumváltásnak a következménye az, hogy az átmeneti időszakban az emberek megpróbálják megőrizni és felhalmozni minél többet abból a tudásból, ami korábban nehezen hozzáférhető volt, viszont hirtelen most könnyen hozzáférhetővé vált. Érthető ez, igaz? Tehát az Orsós Magnó ennek köszönhető, úgy, ahogy a kazettás is, vagy akár egy letöltési oldalt is mutathattam volna. A másik nagy médiumváltás, ami párhuzamos ezzel, az a könyvnyomtatás, ugye 1451 Gutenberg. Ugye Gutenberg még nagy könyveket nyomtat, tehát nem zsebkönyveket, de hirtelen így az 1480-as évektől rájönnek a nyomdászok, hogy sokkal jobban el lehet adni kiskönyveket, amiből mindenki magának vesz, és nem a kolostornak. Úgyhogy ott is bekövetkezik ugyanez a váltás, hogy mindenki hirtelen tud már könyveket venni, aki akar, és haza tudják vinni ezeket a kis, apró formátumú könyveket, egybekötik, és ugyanígy tulajdonképp miscelláneákat állítanak elő belőle, tehát ugyanolyan vegyes tartalmú gyűjteményeket, mint ez a kézirat, csak épp nyomtatott szövegekből. Jó, tehát ez a két nagyok, hirtelen megnövekszik az értelmiség száma a 14.-15. században, másrészt pedig a mediális forradalmak nyomán hirtelen feltámad az igény, hogy megőrizzenek mindent. Ugye vannak olyan igények, tehát ennek az igénynek tulajdonképpen egy lecsapódása a miscelláneák készítése, a másik viszont az, hogy
mindenki megpróbál megjegyezni mindent. Tehát az is egy lehetőség a megőrzésre, hogyha egyszerűen a fejünkben tartjuk ezt a hirtelen megnövekedett hozzáférhető tudásmennyiséget, és minden bizonnyal ennek a lehetőségnek köszönhető az, hogy a késő középkorban ez a technika, hogy mesterségesen megőrizzünk, emlékezzünk mindenre, ez ilyen átütő erejű siker lesz. Kicsit ahhoz hasonlíthatnám, mintha ma mindenki fejből minden slágert meg akarna jegyezni, pusztán azért, mert ugye föl tudjuk venni orsós magnóra, vagy kazettás magnóra, tehát van egy ilyen két lecsapódása van ugyanannak a jelenségnek. És hogyan lehet, ugye beszéltem már a társasházról, mint ideáltipikus emlékezéshelyről. A társasház még nem létezett, emeletes házból kevés volt, pláne Közép-Európában, ugye, bár voltak városok, ahol volt, de tehát nem volt tipikus. Voltak olyan elképzelések, az első kép, amelyet látunk, az tulajdonképpen egy képzelt város, egy ferences szerzetes a 16. század elején ábrázolta így. Annak ellenére, hogy itt azt látjuk, hogy ugye mi van ebben a lerajzolt városban, van egy borbély, van egy harcos, van egy könyvárus, van egy ökörhajcsár és van egy mészáros, ugye ezek a Barbitonzor, Bellator, Bibliopola, Bovicida és Bubulcus szavak. Ezek úgy tűnnek, hogy valóban egy várost reprezentálnak, de hogyha megnézzük, mind az 5 szó B betűvel kezdődik. Tehát alapvetően ez a rajz egy olyan nagyobb komplex rajz része, ahol az ABC összes betűjéhez tartozik egy betűrész, de egy összes betűjéhez tartozik egy városrész. Amit itt láttunk, ugye ez a B betűs városrész, ehhez a B betűs városrészhez kapcsol 5 tulajdonképp műhelyt, és aztán amikor emlékezni akar valamire, akkor ezt az 5 műhelyt látogatja újra az elméjében. A másik kép ugyanezt az alfabetikus sorrendet mutatja, egy német humanista, egy korai német humanista könyvéből 1492-ből. Itt tulajdonképp az egyes műhelyek helyett 100 szót sorol fel ez a humanista ABC sorrendben. Nem olvasom fel, még később látni fogjuk egy variánsát. Tehát ez is egy lehetőség, hogy az ember egyszerűen megjegyez magában 100 szót ABC rendben, a latin ABC-t lerövidítik 20 betűre, 20x5 ABC betű, és ezáltal 20 szobát kapunk, mintha egy társasházban 20 lakás lenne. Érthető, igaz a logika? Csak azért részletezem, hogy mert később még szükségünk lesz rá, lesz még bonyolultabb is, tehát nem kell feladni hamar a követését. Vannak más lehetőségek is, és itt már is egy magyarországi példánál vagyunk. Egy magyarországi nyomtatott könyvben maradtak fenn kéziratos bejegyzések, talán a világos miatt nem nagyon lehet látni. Ugye itt azt látjuk, hogy van egy ábra, ami hát latin szavakból áll, és a latin szavak mellé be van írva magyarul 15. század végéről, hogy az a latin szó mit jelent. Csak felolvasom magyarul az első 10 szót. Ugye ezt úgy kell elképzelni, mint a várost, csak épp nincs lerajzolva a város a maga városfalaival. Az első 5 szó, tehát ezek 5-ös csoportokat alkotnak. Az első csoport az a szabó, a képíró, középen a majom, alul a kulcsár és a bolond. A mellette álló szoba részei pedig a kovács, a szakács, középen a bika, a kenyérsütő és a közvetítő. Mindezt nem én találom ki, oda van írva ékes 15. századi magyarsággal, tehát a piktorra azt írja a szerző, hogy képíró, nem azt, hogy festő, ahogy ma mondanánk, de így kell elképzelni, tulajdonképpen egy 10 elemből álló, 10 szobából álló kastélynak nevezhetjük, vagy 10 városrészből álló városnak, ahol az emberek 10 szakma szerint 40 szakma szerint dolgoznak, és mindegyik 4-es csoport közepén található egy állat, ami annak a helyiségnek a jelölője. Nyilván az a ferences magyarországi szerzetes, aki ezt használta, az többféle céllal fordulhatott ehhez. Lehet, hogy élőszóbeli előadásra használta fel, tehát például egy szentbeszédnél, hogyha vasárnap a templomban beszélnie kellett, vagy a rendtársainak. Lehet, hogy
más tudásanyagot próbált megjegyezni. Van sok adat arra, hogy különösen ajánlják ezt a módszert jogi, illetve egyházjogi, kánonjogi tudás megjegyzésére. Ezt sajnos nem tudjuk, ugye csak hoztam 2 képet, Zólyom Lipcséhez köthető ez a kötet egy időpontban. Zólyom Lipcse az ma a Szlovenska Lupca, tehát Szlovákiában található, és sajnos ez a ferences kolostor, ez alapjaig eltűnt, tehát ott látjuk a képe, hogy nincs belőle, de van egy 21. század elejé rekonstrukció, hogy nézhetett ki. Tehát valamikor ott valaki így memorizált valamit, azt sajnos nem tudjuk, hogy mit. Erre még visszatérek, hogy van ennek egy ilyen vonzata is, hogy nehéz rekonstruálni, hogy pontosan mire használták. Egy másik magyarországi példa, amit csak érdekessége miatt mutatok, ugye egy váci kanonok 1504-ben összeállított magának egy listát 100 szóval, és mind a 100 szóhoz asszociált magának valamit, mondjuk az adóbehajtóhoz azt, hogy uzsora. Tehát megjegyezte magának ABC-ben azt, hogy adóbehajtó, és ez lett az uzsora jelképe. Ettől kezdve, hogyha mondjuk uzsoráról akart beszélni, akkor megjegyezte magának az adóbehajtó képét. Erre most nem térek ki, mind a 100 szóhoz odaírt apró betűvel egy-egy jegyzetet, sőt azt is lehet látni, hogy ki is kérdezte magától, tehát úgy, ahogy ma, amikor az ember szótárt tanul kívülről, így le lehet takarni az egyik oldalt, és utána odaírta még egyszer azt, amit meg akart vele jegyezni. Tehát teljesen aktív módon fordult ez a listához, és kialakított egy egyéni tulajdonképp szimbólumrendszert, amit bármikor használhatott valamilyen célra. A másik példa, ami hát látványosabb, ugyanebben a kéziratban, az a latin aktív és passzív igeragozás képe. Ugye ezt hogy kell érteni? Úgy, hogy ugye a latinban alapvetően 6 eset van, bocsánat, most igeragozásról beszélünk, tehát a latinban alapvetően 6 személy van úgy, ahogy a magyarban, tehát egyes szám, többes szám, egyes szám, 1, 2, 3 személy, és annak megfelelően, hogy melyik személyben beszél az az alak, ugye elképzelünk egy emberi figurát, aki elképez valamit, annak megfelelően, hogy hányadik személyben szólal meg, azt a lábrészét szúrja meg a férfiú a karddal, amit jelképez. Tehát, hogyha többes szám első személy, akkor a térdét szúrja meg, hogyha a bokáját szúrja meg, akkor többes szám harmadik személy. Nagyjából így kell elképzelni ezt a technikát. Ugyanígy a hölgy is ezzel a remek kis sállal, amivel körbeöleli magát. Hogyha megjegyezzük azt a dolgot, tehát ez applikálható, alkalmazható tulajdonképpen bármilyen szimbólumra. A kard és ez a sál, ez módosíthat azon, hogy most többes számban szólalunk meg, vagy egyes számban, vagy első személyben, második személyben, harmadik személyben. Ugye már itt látjuk, hogy azért egy középkori kanonoktól nem várnánk el, hogy meztelen hölgyeket rajzol a kézirataiba, tehát van ennek a technikának már az ókorban is egy olyan igénye, hogy legyen meglepő, és legyen mulatságos, és legyen vicces, és csak néhány példát szeretnék felsorolni, hogy milyen módon tanácsolták azt, hogy forduljanak ilyen vicces ábrákhoz. Egy Francesco Maturanzio nevű 15. századi olasz humanista azt mondja, hogy ha vicceset akarunk megjegyezni, akkor gondoljunk bohócra, bolondra vagy hegedülő majomra, tehát ezeket használjuk szimbólumként, mert a hegedülő majom az mindenkinek eszébe jut. Egy 1500 körüli német értekezés szerzője, bizonyos Christian Umhauser pedig azt ajánlja, hogyha azt akarjuk megjegyezni, hogy orvosság, tehát hogy valami orvosságról kell beszélnünk, akkor képzeljünk el egy ismerős orvost, amint kezében egy vízelettel teli csészét tart, és azzal leönt egy vénasszonyt. Tehát ez nem a mai STK, hanem a 15. századi egyházi képzelet. Tehát alapvetően teljesen abszurd, olyan fantáziákat írnak le mulatságos képzeletbeli események gyanánt, amelyeket nem várnánk el egy művelt egyházi személytől a 15. században. Egy másik olasz humanista azt ajánlja, hogyha
bizonyos dolgokat akarunk megjegyezni, akkor a megfelelő, a szó kezdőbetűjének megfelelő nevű meztelen lányokat képzeljünk el, tehát csak mondjuk nem tudom, az asztal helyett egy Albertinát vagy egy Adélt, aki ilyen néven, aki megjelenik a szemünk előtt. A tréfásnak gondolt képe pedig az Antonius, tehát az Antal névre az, hogy egy Antonius nevű ismerősünk fejét egy veszett szamár rágja, ömlik a vére, és kétségbe esetten kér segítséget. Ugye nem biztos, hogy Antal, az ismerősünk örült volna ennek, de a képzeletet minden esetben megragadja a veszett szamár. Még egy példát idézek, ez talán a legkifinomultabb, az a termékeny emlékezet című értekezés, ezt a példát idézi. András, tehát hogyha Andrást akarunk megjegyezni, tartson a kezében egy amforát, ugye az amfora, András, mintha nagyon inni akarna, de szerencsétlenül tegye a szájába az üveget, úgyhogy közben kiússa a fogait, megsértse a nyelvét és fogínyét, emiatt vért köp, elkeveredve nyelve darabjaival és fogaival, úgyhogy összevérezze magát. Emiatt dühös lesz, és mérgesen az amforát a falhoz vágja, ami visszacsapódva a falról a hasába szúródik. Tehát egy teljes horrorfilmet kapunk csak arra, hogy az Andrást hogyan jegyezzük meg. Ugye azt tanácsolják a szerzők, hogy mindenki saját maga tanálja ki a képeket. Ezek alapján lehet, hogy jobb, hogy nem is próbáljuk elgondolni, hogy mi járt egy 15. századi kanonok fejében, amikor mondjuk Szent Ágoston nevét próbáltak kiejteni. Ugye a másik lehetőség az, hogy ezeket a betűket valamiképp vizualizáljuk és tárgyakkal kapcsoljuk össze, ez is egy gyakran bevett módszer. Itt csak néhány olyan vizuális, figuratív betűt szeretnék mutatni, ami a 15. századi kézikönyvekben, értekezésekben előfordul. De ugye a legmeglepőbb az a V betű képe, ami hát egy ilyen furcsán álló férfi embert ábrázol. Tehát igazából, hogyha bármilyen V betűvel kezdődő dolgot akarunk megjegyezni, akkor ezt helyezzük el az egyik szobában, és ezt az embert díszítjük fel aztán úgy, hogy azt a mondjuk viadalt, vagy legyen viadal, annak a részleteit még részletesebben tudjuk ábrázolni. Igen, a másik példa az S betű, itt csak annyit mondok, hogy elég sok metsző német származású volt, tehát az S betű és annak a dolognak, ami ezen a selyempárnán fekszik, annak a kapcsolat az valószínűleg a szó német kiejtéséből adódik. Ugye, tehát mindenki gondoljon a legrosszabbra, hogy mi is lehet az. Nem mindegyik kép ilyen, tehát ez a meglepő és a mulatságos, hogy a selyempárnyára oda helyezünk egy olyan dolgot, ami abszolút illetlen és kellemetlen, és senki nem gondol szíves erre, mégis megjegyezzük azt, hogy a selyempárnára mondjuk, nem tudom, buksi elhelyezett egy emlékhelyet. Jó, tehát van ez a kvalitásuk is. A legtöbb betű és szám, mert számokra is lehet használni ez a módszert, tulajdonképpen meglehetősen hagyományos, a tárgyak hasonlóságára alapoznak. Itt egy Lengyel Ferencesnek a 16. század elején írott értekezésében mutatok két képet. Az egyik ugye az A betűre szól, az a körző, a létra, illetve ez a templomi gyertyatartó, kandeláber. A másik pedig két szám, ugye a bot jelképezi az egyest, és a hattyú a kettest. Kicsit olyanok ezek, mint ma, amikor az általános iskolában ugye tanítják az írást, és azt mondják, hogy a C az a cica betű, tehát az nem kortárs, a cicás C, azt a jelenből állítottam mellé, de nem teljesen ugyanaz, hiszen a cica nem hasonlít a C betűre. Itt mindig olyan tárgy van a megjegyzés eszközeként, ami hasonlít az adott betűre. Ezek az egyes elemei a megjegyzésnek, ugyanakkor ebből föl is kell építeni egy nagyobb, hosszabb egységet is. Tehát nem elég az, hogy az egyes képeket, a gondolataink egyes elemeit lefordítjuk képi nyelvre, meg is kell jegyezni ezeket
a képeket egymás után helyezve, és ehhez szintén több különböző módszer létezik, úgyis elhelyezhetjük őket, hogy egy nagyobb városban megfelelő helyekre tesszük. Úgyis itt ez az értekezés arról beszél, hogy padok köré tegyük, tehát visszajön ez a régi ókori Simoninészi módszer, ebből kicsit idézek, de jól jegyezd meg, hogy a beszéd általános felosztását egyetlen egy helyre kell tenni, bár meg lehet sokszorozni, például egy felfelé futó lépcsősor egyik szintjére, vagy asztalrendben, ahogy neked tetszik. A 9. elemhez azonban megkülönböztető jelnek helyezel egy padot. Tehát itt többféle technikai részlet van, hogy hogyan lehet tagolni ezt a felsorolást, tehát hogyha már van 10 elemünk, akkor a 10. elemhez mindig helyezzünk el valami megkülönböztető jelet. Hasonlóképp egy tekintélyi idézetet, tehát hogyha mondjuk Szent Tamást, vagy Szent Ágostont, vagy a Bibliát idézzük, egyetlen helyen kell elraktározni, akár rövid, akár hosszú. És ha egy szerző nevét többször idézed, tégy úgy, ahogy fentebb említettem, a többször megnevezett dolgokkal kapcsolatban, a földről induló sorrendben a szerző fejére legyen írva a könyv és fejezetszám, tehát elképzelünk mondjuk egy Tamásnál egy ismerős Tamást, akinek a fejére van írva az, hogy hányadik fejezet abból az adott könyvből a megjegyzendő, a keze pedig legyen szabadon, ez jelzi, hogy a tekintélyt nem lehet akadályozni a hatása kifejtésében. Így például, ha Szent Ágoston Szent Háromságról szóló művének 13. könyvével a 7. fejezetet idézed, képzeld el egy Ágoston nevű ismerősöd 3 lábbal a jobb vállán, papírral a fején, edénnyel a bal vállán vagy oldalán. Miért is? Azért, mert ezek a dolgok, tehát ezek a 3 láb ugye az egy római 3-ast jelképez, a 7. fejezet pedig a papír az egy összehajtott papír, és ez a 7-es középkori írásmódjára utal. Tehát tulajdonképpen bármilyen hosszabb idézetet úgy gondolták, hogy meg lehet jegyezni ezzel a technikával, és egész egyházi beszédeket is memorizálni lehetett. Itt csak egy példát mutatok, nem akarok különösebben belemenni, hogy a középkorban milyen egyházi beszédeket tartottak. A mai prédikációkkal kapcsolathoz képest jóval hosszabbak voltak a prédikációk, és nagyon gyakran latin nyelvűek, tehát sokszor népnyelven hangzottak el, de nagyon gyakran latin nyelven. Sokszor volt kétnyelvűség a prédikációkban, tehát a pap az latin nyelven alkotta meg a beszédvázlatát, latin nyelvű kulcsszavak voltak a fejében, viszont népnyelven beszélt utána róla, tehát bizonyos értelemben improvizálta a népnyelvű szöveget a latin alapján. Itt láttunk egy középkori beszédvázlatot, amely Szent Szaniszlónak a mártíromságáról szól, ugye egy lengyel dinasztikus szent, tehát kicsit hasonlít mondjuk a Szent Gellérthez lehet talán hasonlítani a mártíromsága kapcsán, tehát hogy az uralkodó megölette, a kegyetlen uralkodó megölette. Miről akarunk beszélni Szent Szaniszló halála kapcsán? Ez egy teljesen esetleges felosztás, mindenki így csinálta a középkorban, hogy kitalálunk elemeket, hogy mi az az 5 dolog, amit ki akarunk emelni vele kapcsolatban. Az első a bűnös alany, ugye ez a király, aki megölette Szaniszlót. A második a kegyes áldozat, ez Szaniszló maga. A harmadik a bőséges tisztelet, amivel részesítjük Szaniszlót. A negyedik az a mártíromság révén szerzett nyeresége. Az 5. pedig a siralmas veszteség, hogy itt hagyott minket Szaniszló. Tehát ez egy tipikus beszédvázlat. Ennek további leosztásai voltak, ebben most nem mennék bele, mert nagyon hosszú lenne. Tehát ott látjuk, hogy az az első 5 tag, amit felsoroltam, igazából a lap teteje, és aztán mind az 5 tagnak van még egy 4-es, 5-ös részlete. Tehát ilyen stratégikusan megtervezték, hogy hogyan is kell beszélnie a prédikátornak a prédikáció során. Most persze ezt meg is kell jegyezni, hogyan jegyezzük meg, hogy mondjuk az első legyen a bűnös alany, a második a kegyes áldozat. Megint csak egy példát hozok, sajnos nem lehet ezeket magyarra jól lefordítani, mert alapvetően a kulcsszavak azok latinul vannak, és a kulcsszavak kezdőbetűivel variáltak, hogy vissza tudják adni a beszéd elemeit. Tehát
az 5 elem az így hangzik, nem olvasom végig, mert nagyon hosszú lenne. Az első helyre egy pulpitos köré Ádámot teszem, és vele szemben egy kaszát, amelyet népnyelven oszamkának hívunk. Ez lesz a szú, amely az első szava a subjectum vitiosum tagnak. Tehát ez úgy alakul ki, hogy ezek a figuratív ABC-k, amelyeket láttunk, ezek megfelelő módon forgatva, ebbe sem megyek most bele, az SU tagot jelentik, tulajdonképpen egyfajta hieroglifa gyanánt, tehát úgy, ahogy az egyiptomiak, vagy a mezopotámiaiak, vagy az egyiptomiak szótagokat írtak bizonyos időszakokban, tulajdonképpen ezek a képek megfelelően forgatva hieroglifikusan működnek, és egy ábra egy bizonyos helyzetben SU-t jelent. Ha ez nem elég ahhoz, hogy megjegyezzük, tegyünk mellé egy másik szót, bort a kezébe, tehát az Ádám kezébe bort, vagy egy szalagot a fejére, vitta, és akkor megvan a szú és a vi. Tehát Ádám tartja a kaszát, ami szisztrum, és a fejére pedig egy szalagot. Miért Ádám? Azért, mert ez a beszéd első tagja A betűvel kezdődik, a második tag az már egy B-vel kezdődő szó lesz, az lesz a keresztelőmedence. Akköré egy világgömböt vagy országalmát függesszünk az első helyzetben, és így helyezzük el a második szót is úgy fogva fel, hogy a keresztelőmedence vízében magok vannak a szókezdet szabályai szerint. Tehát tulajdonképpen minden egyes beszédrészhez kreálunk egy képet, és ezeket elhelyezzük az emlékezetünkben. Nem olvasom most ezt végig, nagyon hosszú lenne, de érthető már a stratégia, tehát például egyházi beszédekben kitűnően lehetett használni ezt a módszert. Hol lehetett még folyamodni ilyen emlékezés technikákhoz? Nagyon fontos volt a meditáció terén. Itt csak egy példát idézek, ez is a 15. század terméke. A meditáció felvirágzásának és a kegyességnek, az állandó egyházi áhítat felvirágzásának is a korszaka ez az időszak. Ez a németalföldi Mombér vagy Mauburnus nevű szerző, ez egy 500 oldalas könyvet dolgozott ki arról, hogy hányféleképpen lehet meditálni különféle kegyes témákon. Tulajdonképpen egyfajta ilyen módszertani gyűjtemény. Ugyanez a jelenség, amit itt látunk a térhasználattal kapcsolatban, tehát egy elménkben elképzelünk egy teret, és utána azt bejárjuk az emlékezés céljából, ugyanez a jelenség jelenik meg nála, csak meditáció céljából, tehát nem az a célunk, hogy előadjunk mondjuk egy prédikációt, hanem az a célunk, hogy a tér egyes elemei valamilyen krisztusi, kegyességi, meditatív igazsághoz vezessenek el minket. Itt csak egy részt idézek a könyvéből, ahol azt mondja, hogy bármilyen templomot képzeljünk el magunk előtt, és annak a templomnak az egyes oltárait jegyezzük meg. Legkönnyebb persze, hogyha az ember azt a templomot jegyezi meg, ahol mondjuk minden vasárnap, vagy pláne minden nap jár. És utána ezeknél az oltároknál helyezzük el az egyes meditatív igazságokat, ezekhez csatoljuk azokat a dolgokat, amelyeket meg akarunk jegyezni. Miért is mondtam ezt a meditációt? Azért, mert ez vezet át az előadás második részéhez, ahol azt mutatom be, hogy ez a mediális fordulat, ez milyen módon próbálta a teljes tudásanyagot bevonni. Amire eddig láttunk példát, az nagyjából arról szólt, hogy bizonyos aktuális célok érdekében megpróbáltak megjegyezni dolgokat. Tehát például megjegyezhettük az adott napi egyházi prédikációnk szerkezetét. Azonban nem csak ilyen törekvések léteztek, tehát nem csak alkalmi, esetleges célra használták ezeket a módszereket, hanem arra is, hogy egyfajta tulajdonképp enciklopédikus tudást halmozzon fel magában az ember. Tehát nem csak mondjuk vizsgára magolásra, hanem arra a célra is használták, hogy mondjuk a teljes kánonjogi kézikönyvet megjegyezzük a fejünkben. Csak mutatok két kolostort, hogy ugye Magyarországról sajnos, pláne a Trianon utáni Magyarország területén nincs sok középkori kolostorunk, és azoknak a kéziratos anyaga is elveszett, emiatt kénytelen vagyok a környező országokból
ban lévő kolostorok anyagából idézni. Itt elég sok példánk fog származni két illusztris kolostorból, ugye a salzburgi Szentpéter bencés főapátságból, gondolom sokan jártak már ott, a másik pedig, amit még többen láthattak autóból, hiszen a Bécs után az autópályáról is látható a Melki kolostor, mind a kettő bencés kolostor, mind a kettő olyan terület, ahol virágzott ez a meditatív technika, és új módszereket dolgoztak ki az addig rendelkezésre álló tudásanyag megjegyzésére a 15. században. Ahhoz, hogy itt kicsit elmélyedjünk ebben a kérdéskörben, még egyfajta módszert kell bemutatnom, ami hasonlít a korábban látottakhoz. Ez ugye, láttuk már azt a példát, ahol az ABC betűihez volt csatolva 5-5 szó ABC sorrendben. Ez tulajdonképpen annak a változata, csak kicsit több segítséggel. Itt 20 hexameteres sorban vannak felsorolva A betűs, B betűs, C betűs, D betűs szavak. Mire jó az, hogy versbe vannak szedve? Ugye, aki hexametert már próbált magolni, az tudja, hogy könnyebb megjegyezni. Tehát az időmértékes verslelésnek megvan ez a tulajdonsága, hogy ha az ember elsajátítja a ritmus érzékét, akkor adja magától a felsorolás az, hogy milyen tagokat helyezünk el. Tehát egy mnemotechnikai segédeszköz is lehet a hexaméter. Ez a hexaméteres lista, amit itt látunk, ez nagyon elterjedt volt. Az érdekesség, amit mondjuk csak ennek a salzburgi Szentpéter kolostornak, vagy főapátságnak a kéziratait nézve látunk, hogy nagyon gyakran már előre rögzített képsorok vannak arra, hogy ezeket az elemeket a hexaméterben hogy helyezzük el. Tehát például szerepel ott, ahogy behúztam nyíllal, az a szó, hogy jokulátor. Ugye ez talán középiskolai emlékünk még van arról, hogy mi az a jokulátor, az a fajta énekes vagy hegedős magyarul, vagy igric, aki előad mindenféle dolgokat. Ugye nagyon gyakran csak egyszer mondjuk hősi énekeket, vagy asszonygúnyoló, vagy egyéb gúnyoló nótákat. Ugye van egy 15. századi magyarban úgy mondták ezt, hogy pakocsáló, szép szláv szóval, ugye tehát ilyen gúnyolódó éneket előadó. Ez a jokulátor azt jelenti egyedül önmagában, hogy játszó. A kommentár, amit hozzáfűz a másoló, az az, hogy cum puppis, tehát babákkal. Úgy kell, amikor megjegyezte ezt a szerzetes, aki ezt a jokulátort, mint a rendszerének az egyik tagját elképzelte, akkor úgy képzelt el, mint egy jokulátor, aki mondjuk egy ilyen kézre húzható bábút, vagy esetleg egy bábszínházszerűen, nem tudom, ilyen fára helyezhető bábúval játszik el. Tehát, ha a jokulátornál tartunk az elménkben, akkor egy ilyen bábozó jokulátort képzelünk el, nem mondjuk egy zsonglőr jokulátort. A másik példa, ugye ez a olet szó, ami szintén szerepel a hexameteres felsorolásban, emeli az a kommentár, hogy kloáka. Tehát, hogyha meg akarjuk jegyezni ezt képsorként vizualizálva, akkor egyszerűen egy ilyen bűzölgő WC-t kell elnézést elképzelnünk. Nem is ez az érdekes, hiszen minden nyelvi elemet tulajdonképp le lehet fordítani képekre, és ezt meg is teszik ezek a szerzők, hanem az, hogyha megnézzük ennek a szövegnek több kéziratát, amelyek időben ugyanekkor a 15. század közepén keletkeztek itt, azt látjuk, hogy mindegyik kéziratban ugyanezek a kommentárok szerepelnek, tehát valamiképp egy ilyen emlékezett közösséget hozott létre ez a kolostor, nem csak, hogy egy szerzetes lemásolta ezt a szöveget, hanem meg is beszélték ezt egymás között, és létrehoztak tulajdonképpen egy ilyen mnemotechnikai rendszert, egy emlékezés rendszert, ahol mindenki ugyanabban a szimbólumrendszerben gondolkodott. Igen. Ez még egy másik kézirat, ahol ugyanezeket a példákat látjuk. Tehát már ez utal arra, hogy ezekben a kolostori közösségekben nagyon népszerű volt ez az elmélet, hiszen sokféleképpen tudták felhasználni. És ez oda vezetett, hogy egészen bonyolult rendszereket alakítottak ki belőle.
És ahogy utaltam már rá, megpróbálták nem csak az adott aktuális szónoklathoz szükséges elemeket, hanem az egész bibliai üdvtörténethez kapcsolódó mondjuk tudást ilyen képszerűen elrendezni. Ehhez, hogy megértsük, hogy mi következik a továbbiakban, ebből az ábrából kell kiindulnunk. Ez tulajdonképpen nem más, mint egy ház. Tehát ez egy tervezett ház, amely először ugye 1420 körül kerül elő különféle kéziratokban. Ez a ház, ez a csatlakozó szöveg leírása szerint nem más, mint a teljes Biblia, a teljes teológia, az összes lehetséges prédikáció, és amúgy pedig a játszásra is lehet használni. Ez sajnos nem mondja el a szerző, hogy használták volna játékra, tehát esetleg kockajátékkal. Van a 15. századból hasonló, tehát a Nikolaus Cusanusnak van egy műve, ahol például kockajátékkal beszél Istenről. Tehát lehet, hogy valami hasonló módon kellett végigmenni ezeken a mezőkön. Tehát nem kis igénnyel fordul ehhez a házhoz. Mit láttunk ebben a házban, hogy az első elem, hogyha balról, alulról indulunk, az a teremtés, a kreáció. Ez alatt áll a Deus, az Isten, utána a következő, ennek a jobb felső sarka az a redempció, a megváltás, és utána a revokáció, azaz a bűntől való távoltartás. A középső 4 elemet nem olvasom fel, viszont a jobboldaliakat nézzük meg, mert azokról még kicsit beszélni fogunk. Ott ugye a 4 központi téma van, a judicium, a végítélet, a halál, a morsz, a paradízus, a paradicsom, illetve az infernus, a pokol. Tehát ezekhez a témákhoz kapcsolatunk mindent ebben a házban, és ezáltal létrehozhatunk egy ideális formát. Most nem sikerült tökéletesen beillesztenem, ezért levetítem, hogy is nézne ki ez a ház, hogyha vizualizáljuk. Tehát nem egyszerűen egy rajzot kell magunk előtt látnunk, hanem egy ilyen 3-dimenziós ábrát, amit tulajdonképpen így forgathatunk az elménkben. Ugye mind a 3 lakosztálynak, hogyha úgy tetszik, 4 szobája van, és a 4 szoba egyes sarkaihoz csatlakoztathatnak aztán meditatív elemeket a derékbencés szerzetesek. Visszatérünk. Igen. Most hogy is néz ki ez, hogyha lerajzolták, tehát hogyha nem csak sematikusan, hanem szépen kitöltötték. Így például ez az ábra ezt a 12 témát ábrázolja csak grafikusan. Ugye itt látjuk, hogy a teremtés, az első ábra, alatta az a napocska, az Isten, utána a megváltás, az Krisztus keresztre feszítése, alatta pedig a revokációt, egy áldozás, tehát a bűntől való távoltartásnál egy áldozási jelenetet láttunk. Utána látjuk például az oszlophoz kötött ördög, az a bűnt jelképezi, nagyon aranyos fülekkel rendelkező ördög. Ott ugye kicsit hátrébb pedig a nyilas halál és a pokol szája tátong. Ezek mind klasszikus képtémák a középkorban. Ez az egész viszont, ugye az óraszerűség, az a horológium, az pedig az időt jelképezi. Tehát ezek a témák, amelyek az egyes szobákat meghatározzák, és ezekhez csatlakoztatnak különféle dolgokat, majd jobban meglátjuk, hogy mit. Azt, hogy ezt széles körben közösségileg használták, mutatja az is, hogy ez a kézirat, amely Prágában van, a bejegyzése szerint ezt az ábrát a kolostor faláról másolta, a kolostorban egy tábláról másolta ez az ágostonos kanonok, aki írta ezt a kéziratot, méghozzá Bécsben. A Szent Dorottya kolostor ma már nincs meg, ugye a 18. században is már csak így barokk állapotában lehetett látni. A középkori kolostor már nagyon régóta nincs meg, de szerintem sokan jártak már Bécsben, és akkor tudják is, hogy hol van, ott a Hofburg háta mögött, ott, ahol ma a Dorotheum nevű aukciós ház van. Tehát ott állt ez a kolostor, ott állt nagyban ábrázolva ez a meditatív ábra, és mindenki megjegyezhette azt, hogy az egyes tagjai milyen tudáselemhez kapcsolódnak. Itt a továbbiakban csak egy sematikus változatot mutatok, hogy lássunk szép képeket. Ugye ezt lehetett tulajdonképpen azt, hogy halál mindenki maga elé tudja képzelni, anélkül, hogy
különösebb segítségre lenne szükség, tehát elég, hogyha négyzetrácsos ábrát látjuk, és beírjuk a közepére, hogy halál. Viszont voltak egészen szép változatok, ez egy csehországi várban lévő könyvtárban maradt fel. Ugye itt az erény ábrázolása, a bűn, az idő és a számüzetés, tehát a paradicsomból való számüzetés ábráit látjuk. Ahogy mondtam, ez az egész, a szerző szándéka szerint arra jó, hogy az egész Bibliát megjegyezzük vele, és az összes lehetséges prédikációt. Hogy is működik ez? Tehát így egyelőre csak annyit látunk, hogy hát ilyen figurák vannak, és a sarkokban van egy-két karika, tehát nem túl meggyőző az az igény, hogy ebben minden belefér a Bibliából, ami érdekes. És az egész egy csatlakozó értekezés szerint egy meghatározott stratégiával működik. Tehát nem csak a kép maga ez a mű, hanem van hozzá egy használati utasítás is, tulajdonképp hogy kell megjegyezni, és úgy működik, hogy az egyes képekhez, úgy, ahogy az antik technikánál láttuk, itt ugye látjuk ezt a barátságosan mosolygó halált, ez egy másik kéziratból van, ahol ilyen szép nagy ábrák vannak, azért választottam ki, meg szimpatikus is próbál lenni számunkra ez a halál, hogy megértsük, hogy mit is akar mondani. Ugye a halál, azt mondja ez a szerző, hogy négyféle lehet a lélek halála, lehet a test halála, lehet a halál előre tudása, és lehet mindkettő, azaz a lélek és a halál, a lélek és a test halála is. Most mindegyik 4 sarokhoz csatlakoztathatunk aztán 4 bibliai idézetet, 4-et vagy 5-öt, tehát tulajdonképp ugyanilyen emlékezet palotát, vagy emlékezett várat hozhatunk ezzel létre. Ezek az idézetek, amelyeket az egyes sarkokhoz csatlakoztat a szerző, például a test halálához azt, hogy az élet közepén már a halálunkon vagyunk, vagy hogy minden nap meghalunk, ezek klasszikus meditatív közhelyek, hogy az élet közepén a halálon vagyunk, ez a bibliai, az, hogy minden nap meghalunk, ez Seneca. Mindezek a mondatok egy olyan adatbázist hoznak létre az ember fejében, amivel tulajdonképpen bármelyik pillanatban rittyenthet egy prédikációt adott esetben. Tehát, hogyha a szóhasználatért, tehát tulajdonképpen rögtönözni lehet megfelelő tekintélyek idézetével egy tetszőleges prédikációt, egy tetszőleges akár irodalmi szöveget, tehát tulajdonképpen idézett anyag hátteret nyújt annak az alátámasztására, amit mondani akarunk. Tehát ez tulajdonképpen ugyanúgy működik, mint hogyha mondjuk jogászként ugye fejünkben lenne az összes paragrafus, és hogyha kell írnunk egy, nem tudom, ítéletet, vagy egy fellebezést, akkor helyből vágjuk, hogy hányadik paragrafust kell az adott hely kapcsán idézni, csak más kontextusban, hogyha mondjuk a halálról, vagy a végítéletről, vagy a paradicsomról kell beszélnünk, akkor rendelkezésünkre áll majd helyből a paradicsom kapcsán 20 olyan idézet, amit rögtön tudunk idézni. Tehát leginkább egy mai adatbázishoz lehetne hasonlítani, ami rögtönözéshez segíti az embert. Ez a táblázat, ez annyira népszerű lett, hogy még népnyelven is elkészült, tehát még németre is lefordították. Itt látjuk ezt a napocskát, amely már ismerős lehet számunkra, csak tehát ezúttal német nyelven látjuk ezeket a dolgokat megfogalmazva. Illetve különféle változatai vannak, amelyek nem is hasonlítanak erre a táblázatra ideális formájában, pusztán azért, mert a sematikus ábrázolás volt a lényeg, nem pedig az, hogy hogyan is ábrázolják ténylegesen ezeket a dolgokat. Itt látunk még 2 példát arra, hogy hogyan is nézhet ki, hogyha pusztán a lényeget akarják rögzíteni ebből az ábrából. Ugye mindez arra utal, hogy ezek a közösségek tulajdonképpen nem csak egy aktuális cél érdekében jegyezték meg ezt a tudásanyagot, hanem tényleges emlékezett közösségként működtek. Tehát pusztán az, hogy mondjuk bizonyos kolostorokban hány példányban maradt fenn ugyanez a szöveg, azt mutatja, hogy a fennmaradt példányok nagy száma alapján, hogy mindenki megpróbált részt venni ebben az emlékezett közösségben.
ami hát elsősorban ugye a kolostori kultúra folytán egy keresztény emlékezett közösség volt, és az üdvtörténetre irányult. Rengeteg példát lehetne még felsorolni más alkalmazási módokból is, hogy mire használták ezt a technikát. Ugye voltak világi használatai is, humanisták például nagyon gyakran, tehát ugye itáliai humanisták például fejedelmeknek próbálták megtanítani ezt. Vannak adataink arról, hogy mondjuk az legelőkelőbb itáliai udvarokban volt külön tanára a fejedelmeknek, például Leonello d'Estének, aki Janus Pannoniusnak egy ismerőse volt, tehát kicsit korábban tanult ugyanannál a tanárnál, ahol Janus Pannonius Itáliában, Ferrarában. Neki például külön memória tanára volt, aki megpróbálta elmagyarázni neki, hogy hogyan tud megjegyezni mindent. Tehát volt egy ilyen törekvés, az adott szociális kontextusnak megfelelően különféle formákban jelent meg ez az igyekezet. Az, hogy a kolostorokban erre a témára összpontosult, tehát a keresztény üdvtörténetre a mnemotechnika, ez természetesen az ő érdeklődési körüket tükrözi, és tulajdonképpen annak felel meg, annak fényében, amit az előadás kezdetén mondtam, tehát hogy itt arról van szó, hogy a meglévő, a hirtelen megjelenő sok információt megpróbálják minél jobban elsajátítani és orsós magnóra venni. Ez annak felel meg, hogy az ő olvasmányaik leginkább egyházi olvasmányok voltak. Tehát egy kolostori környezetben hiába várnánk mondjuk költőket, vagy népnyelvi énekeket, hogy azokat jegyezzék meg. Elsősorban azokat a szövegeket próbálják megjegyezni, amelyek számukra fontosak, és amelyeket olvasnak is. Tehát az írás, az írott anyag és az emlékezés, a megjegyzett emlékezési anyag között egy szoros kapcsolat van. Ezt már egyébként Plátón is megmondta, tehát én is mondhatok egy tekintélyidézetet, aki azt mondta, ugye, hogy mióta írni kezdett az ember, azóta sokkal jobban felejt, tehát hogy van az emlékezés egyfajta írás, ami egyre romlik, mióta ténylegesen írunk. Tulajdonképpen ennek a hasonlatnak a logikája nyomán tudjuk elképzelni ezt a médiumváltást is. Ez egy olyan médiumváltás, amiben az emlékezés is egy médium, ami potenciálisan megjelenik új formaként, aztán mégse lesz olyan népszerű, mint mondjuk a nyomtatott könyv. Erről majd később még az előadás végén kicsit visszatérek, hogy miért is nem. Ennek a stratégiának a nyomán egészen furcsa variánsok kialakulnak arra, hogy hogyan lehet az emlékezetet egészen elképesztő módokon felhasználni, vagy elképesztő célokra. A már említett Mombérnak, tehát annak a belgiumi szerzetes szerzőnek a nagy kézikönyvéből idézek még egy példát. Ugye a kéz az egy klasszikus mnemotechnikai eszköz, már az ókorban is folyton emlegetik, azért mert 5 elemből áll, és az ember kapcsolni tudja az 5 elemben belül az egyes új percekhez az egyes dolgokat, amiket meg akar jegyezni. Ez kicsit még ma is ugye zsebkendőt kötünk a kezünkre, vagy az egyes új percünkre, tehát ugye valamilyen formában továbbél. Már az ókorban használják a kezet arra, hogy az egyes elemeihez csatlakoztassunk valamilyen megjegyzendő dolgokat. Erre sok középkori példa is van. Amire viszont Mombér használja, az egészen sajátos. Ugye egy kartauzi kolostorokban látta ezt a technikát. Miről híresek a kartauziak? Arról, hogy nem beszélnek. Tehát ugye a némasági fogadalom az, ami hát tulajdonképpen elválasztja őket a többi magányosan élő, elvonultan, anakoretikusan élő szerzetesrendtől. Ennek kapcsán felmerül az az igény, hogy az ember úgy is tudjon zsoltárokat mondani, vagy zsoltárokat énekelni, hogy közben nem beszél. Most ugye ez nehéz feladat, ugye magunkban esetleg tudjunk mondani, de mennyivel jobb technika az, hogyha mindezt az emlékezetünkhöz és a kezünkhöz kapcsoljuk.
Tehát az a módszer, amit Monbél ismertet, az tulajdonképp ehhez a helyi, lokális kézhez kapcsol egyes zsoltárokat, és hogyha az egyes kézrészeket megérintjük, akkor tulajdonképp az egyes zsoltárok eléneklésének feleltethető meg. Ugye itt nem lehet jól látni az egyes kiírásokat, de ez egy olyan technika lehetett, amelyet némaságban is lehetett éneklésre használni. Persze abszurd az egész, tehát nyilván meg lehetett bízni írásban is mondjuk egy kórust, hogy énekeljen a templomban, amikor mondjuk misét hallgattak, vagy magunkban is el lehetett mondani, de másrésztről viszont ez a némaságnak egy magasabb szintre vitele, hiszen amikor magunkban beszélünk, mégis csak beszélünk, viszont hogyha csak megérintjük az új percünket, és tudjuk, hogy ez a Beatus Vir zsoltár, az első zsoltár, akkor a némaságot, ami a fogadalmunk lényege, egy sokkal magasabb szintre vittük. Tehát ugye kifinomult technikákat is létre lehetett hozni ezzel a ennek a lokális memóriának a segítségével. Jó. Hát ennyit talán példákból elég is volt arra, hogy milyen változatos formákhoz vezetett ez a mediális megújulás a középkor végén. Csak néhány szóban arról, hogy vajon miért is lett ennek vége, vagy miért nem lett mondjuk ennek a felvirágzásnak egy egyeduralom a végeredménye. Hát a legegyértelműbb magyarázat erre az, hogy alapvetően olvasni sokkal egyszerűbb, mint megjegyezni dolgokat, és a papírkönyvek egyre olcsóbbak lettek. Az emlékezet, az mindenki tudja, folyamatos gyakorlást, folyamatos repetíciót, folyamatos ruminációnak hívták ezt, tehát ez a szép hasonlattal, ugye ez azt jelenti, ez a latin szó, hogy kérődzés, amit a tehén csinál, ugye ezt nem én mondom, hanem Szent Ágoston, tehát ugye, hogyha valamit egyszer olvasunk, azt tulajdonképpen megesszük, megemésztjük, és folyamatosan, hogy eleve maradjon, ezért ruminálnunk kell rajta, kérőznünk. Tehát ez egy időigényes folyamat, egy koncentrációigényes folyamat. Ehhez képest az, hogy mondjuk van otthon egy, nem akarok reklámot csinálni, azt mondom, új magyar lexikon, azt már nem lehet kapni. Van egy új magyar lexikonunk, és abban benne van minden. Az egy sokkal egyszerűbben használható tudásforrást jelent. Ilyen jellegű kézikönyvek már a középkorban is voltak, tehát olyan nagy kézikönyvek, amelyek mondjuk a világról szóló tudásunk nagy részét tartalmazták, de ahogy mondtam, vastagok voltak, általában pergamenre írták őket, és nem voltak magántulajdonban. Tehát nem lehetett egy hétköznapi halandó számára hozzáférni ilyen könyvekhez. A 16. századtól egymás után jelennek meg a papírformátumban is az egyénileg használható enciklopédikus könyvek. Ez az egyik fontos műfaj, amely felhasználhatóvá és elérhetővé válik mindenki számára. Tehát már nem szükséges az egész antik irodalmat a könyvesponcukon bírni. Elég, hogyha ugye megtanulunk megfelelő módon mondjuk latinul, ahhoz, hogy meg tudjunk élőszóban szólalni, és tudjunk szövegeket szerezni, és utána egy idézetgyűjtemény rendelkezésünkre áll, amiből a legszebb, legfontosabb, legtökéletesebb idézeteket a szövegünk felékesítésére használhatjuk. Tehát egyrészt az enciklopédikus szövegek terjednek el nyomtatásban, másrészt pedig az úgynevezett közhelygyűjtemények. Ez nagyon rosszul hangzik ma, hiszen kiolvas ilyet, hogy 100 híres idézet a élet rövidségéről, vagy 100 híres idézet a házasságról, vagy 100 vers idézet a szerelemről. Ugye még ma is létezik ez a könyvtípus. Ma már, amikor ilyeneket használunk, akkor nem arra használjuk, hogy ezekből újabb szövegeket hozzunk létre. Tehát nem bár adott esetben elképzelhető mondjuk, hogy egy fél évvégi vagy évvégi iskolai beszédet össze lehet állítani, mondjuk egy 100 híres idézet a tanulásról típusú kézikönyv segítségével. A 16. században viszont ezeket a gyűjteményeket praktikusan föl lehetett használni arra, hogy az ember aktívan, újonnan
teremtsen szövegeket, tehát létrehozhasson, úgy, ahogy a középkori szerzeteseknél láttuk, hogy tulajdonképpen azt gondolták, hogy az egész Bibliát birtokolják azzal, hogy mondjuk a 120 legfontosabb idézet a fejükben van egy ilyen palotában. Ugyanígy a 16. században ezekben a közhelygyűjteményekben a 100 híres antik idézettel jól meg lehet élni bármilyen szónoki fórumon. Tehát ez a fajta felhasználása, ez hozzáférhetővé válik könyvformában, rengeteg ilyen mű jelenik meg, nem akarok címeket mondani, általában florilégiumnak vagy polyantiának, tehát ilyen sok szónoki virágnak nevezik őket, és ezek azok a szövegek, amelyek igazából felváltják ezt az emlékezetkultúrát. Ettől függetlenül vannak olyan enciklopédikus szövegek, amelyek továbbra is hangsúlyozzák, hogy itt ez az 1000 oldalas enciklopédia, és ezt meg is lehet tanulni kívülről. Tehát például Johann Heinrich Alsted, egy Erdélyben tanító német filozófus a 17. században még ezt írja, tehát hogy ő összeállított egy 1000 oldalas enciklopédiát, és ehhez írt egy mnemotechnikai részt is, hogy azt tanulja meg a felhasználó, tehát ne csak egyszerűen felüsse a megfelelő oldalon, hanem a fejében is legyen az anyag. Ennek ellenére ez nyilvánvalóan nem praktikus, tehát az enciklopédikus, illetve a közhely gyűjtemények elterjedése az, ami valószínűleg ennek a jelentős késő középkori emlékezetkultúrának a végét okozza. Ennyit akartam elmondani, és amennyiben még kérdések vannak az egyes részletekkel kapcsolatban, nagyon szívesen állok rendelkezésükre, és köszönöm a hallgatóságnak a figyelmet. Kinek lenne kérdése? Akkor köszönjük szépen tanár úr az előadást. Én még egy-két közérdekű információt mondanék. Hallottam hírét, hogy múlt héten néhányan eljöttek az előadásra, ami ugye nem volt. Úgyhogy hát mi sokkal jobb helyzetben vagyunk, mint a középkorban, hiszen vannak már ilyen szóróanyagaink, amiken rajta vannak az előadások időpontjai, tehát hogy mielőtt elindulnának, kérem, figyeljék meg, hogy lesz előadás. Ugye legközelebb 2 hét múlva, 22-én találkozunk, akkor Kovács Krisztina, az ELTE fogyatékosügyi koordinátora fog előadást tartani. Köszönöm. Örülök. Pszichológiából tanultam, ugye az emlékezet.